Sziasztok! A mai epizódban egy kicsit szeretnék visszagravitálni azokhoz a dolgokhoz, amelyek miatt több mint 2 évvel ezelőtt létrehoztam ezt a csatornát. Ez eredetileg nem a különböző távol-keleti csodahifik bemutatása volt, hanem például az, hogy megismertessem veletek a hifizés múltját, jelenét és jövőjét. Persze nem arról van szó, hogy nem lesz több csífi termékbemutató a csatornámon, de őszintén szóval már nagyon nem motivál a dolog, hiszen az utóbbi időben nem nagyon vélek felfedezni sok különbséget ezeknél az eszközöknél, főleg a nagyon olcsó kategóriákban. Persze szó sincs arról, hogy ezek a cuccok rosszak lennének, sőt ellenkezőleg a rossz azért nem ilyen. Az olcsó kínai hifik tesztelésének a koronázatlan királya meg amúgy is Randy a Cheap Audio Man csatornáról, szóval ezt inkább meghagynám neki, és én csak a lepattanóra mennék. Tehát mindebből az következik, hogy remélhetőleg egyre többször fog jönni a szokásos kínai kontingens mellé néhány egyéb téma is. Például a mai epizódban mindjárt 2 a 70-es évek közepén készült polcsugárzót fogunk megnézni, amelyek között bár van hasonlóság, ennél jobban nem is különbözhetnének. Jön tehát az IMF Compact 2 kontra Kev Corelli, csak itt a Retrotech Hungary YouTube csatornáján. Irving M. Fried, vagy ahogy a barátai hívták Bud, 1920-ban született az Amerikai Egyesült Államokban. Saul Maranc és David Heffler mellett ő az egyik legismertebb alakja a sztereofonikus hangreprodukció úgynevezett aranykorának. Fiatalemberként Bud akkor szeretett bele a hangreprodukció művészetébe és tudományába, amikor meghallotta Stokowski és a Philadelphia Orchestra előadását az apja moziának a hangrendszeréből szólni. Ez egészen pontosan 1928-ban volt, abban az évben, amikor megjelentek az első hangos filmek. Bud 1938-tól a Harvard Egyetemre járt, ahol olyan zseniális professzoroktól tanulhatott, mint Frederick Winton Hunt vagy George Washington Pierce, akik a Western Electric kutatási ösztöndíjának segítségével kiterjedt kutatásokat végeztek a hifi hangreprodukció területén. A háború után Bud mindenféle hifi komponens forgalmazásával foglalkozott, és hivatalos importőre volt sok korabeli ismert márkának is. 1961-ben Saul Maranc, igen, az a Maranc, javaslatára jegyeztette be az IMF védjegyet. 1968-ban megnyílt az IMF angliai kirendeltsége. Ez az egyesített anglo-amerikai cég készítette el a mára már legendásá vált IMF monitort, a világ első igazán szélessávú hangsugárzóját, amelyet ma is példaként lehet emlegetni. Az IMF Compact Mark II-es polcsugárzó 1975 körül jelent meg, a mai áron számolva olyan 1000 eurós áron. A korabeli kiállításokon nagyon népszerű termék volt, mert az árát és a méretét tekintve igen meglepő volt, ahogyan megszólalt. A hangja transzparens és homogén volt, és mindez olyan hangerővel társult, amely akkoriban általában csak a jóval nagyobb dobozokkal volt megvalósítható. A konstrukció strapabíróságáról sokat elmond, hogy akár 100 watt feletti csúcsimpulzusokat is képes kezelni, na persze egy majdnem 50 éves hangsugárzónál senkinek nem javasolnám, hogy az elméletet a gyakorlatba ültesse át. A hangsugárzó kétutas kialakítású,
amelyet egy 16,5 cm-es mély-középhangszóróval, valamint egy 27 mm-es dóm magassugárzóval láttak el. Ezt a magassugárzót egyébként micsoda véletlen a KEF gyártotta, és ugyanez a driver található meg a mai videó második főszereplőjében, a KEF Corelli-ben is. Maga a hangdoboz basszusreflex kialakítású, amelynek a hangolását a kartonpapír csőbe helyezett szivacsbetétekkel oldották meg. A reflex nyílás előrefele néz, ami mindig hálás dolog tud lenni, ha valami miatt a hangdobozokat csak a hátsó falhoz közel tudjuk elhelyezni. A képernyőn a hangsugárzóról készült belső fotókat láthatjátok. Érthető okok miatt a dobozok szétszedésétől most eltekintettem. Érdekes részlet, hogy a hangváltót és annak az elhelyezését nem gondolták túl, egyszerűen ráragasztották a hangdobozba gyömöszölt szivacsokra. Maga a hangváltó nagyon gondosan a dobozhoz és a hangszórokhoz lett hangolva, és jó hír, hogy nem jellemző, hogy a majd 50 éves bipoláris elektrolit kondenzátornak bármi baja lenne, de természetesen bármikor egy valid tuning lehetőség lehet ennek a kondenzátornak a cseréje egy modern fólia kondenzátorra. Habár amíg a hangját ez nem befolyásolja, addig én ezt nem bolygatnám. Tudjátok, ami nem romlott el, azt nem kell megjavítani. Az egyedüli gyenge pontja technikai értelemben ennek a hangsugárzónak már a mai modern világunkban, hogy csak csupasz vezetékeket képesek fogadni, de természetesen, aki nem múzeumi darabnak szeretné megvenni, hanem napi használatra, annak ez is megoldható egy jó kis DIY projekt keretében. Köszönet illeti az iménti képekért Húros Csabát, akire később még vissza fogok térni. Nézzük meg a mai második versenyzőt, a KEF Corelli polcsugárzót is. A KEF márkanév a Kent Engineering and Foundry kifejezésből származik. A céget 1961-ben alapította az angliai Maidstone városában Raymond Cook, aki korábban a BBC-nél mérnökösködött, és akit világ életében a zene szeretete és a kompromisszumok teljes megtagadása vezérelt. A KEF-nél a fejlesztések minden lépcsőfokánál az elérhető legmodernebb technológiai vívmányokat használták fel, hogy bebiztosítsák a cég helyét a hi-fi élvonalában. A hangsugárzók gyártása mellett a KEF tevékenységének a jelentős részét tette ki az is, hogy a hangsugárzó építéshez szükséges alkatrészeket szállítottak más cégeknek. Így fordulhat az elő, hogy az IMF Compact 2-es polcsugárzóban is a KEF által gyártott magas hangszóró dolgozik. 1976-ban bevezették a Total System Design elnevezésű tervezési módszertant, amelynek köszönhetően az elsők között használtak számítógépeket a tervezési folyamatok megsegítésére. Az első ilyen módon tervezett hangsugárzók közé tartozott a Kalinda, a Cantata és az ebben a videóban szereplő Corelli is. A KEF Corelli 1976-ban debütált $450 áron, ami az inflációt is figyelembe véve ma olyan $2000 felelne meg. A méreteit tekintve egy igazi bestia az IMF Compact 2-höz képest. Amíg az IMF doboza 6 kg-ot nyom, addig a KEF 9 kg. A doboz ennek megfelelően lényegesen nagyobb méretű is. Ez a hangsugárzó is kétutas kialakítású, de a korábban említett 27 mm-es dóm magassugárzó mellé ezúttal egy 20 cm-es mély középhangszóró lett beépítve. A doboz az IMF-fel ellentétben teljesen zárt kialakítású és hagyományos banánhajzatokkal csatlakoztatható az erősítőhöz. Az életkorából kiindulva itt is lehet számítani a hangváltóban található alkatrészek cseréjére, már amennyiben ez valóban szükséges. Azért ez a hangsugárzó sem számított olcsónak a maga korában, tehát minden bizonnyal jó minőségű és tartós alkatrészek kerültek bele. És akkor beszéljünk a polcsugárzók hangjáról is egy kicsit. Az IMF Compact 2 frekvencia menete mérve és hallgatva is kivételesen egyenletes. A teljes frekvencia sávban az abszolút tonális egyensúly jellemzi. A mélyei a mai értelemben nem túlságosan feszesek, de nagyon arányosak és néha meglepően nagyot tudnak ütni, meghazudtolva a doboz méreteit. A középtartománya nem tolakodó, szépen belesimul a többi frekvencia közé. A magasai élénkek, de nagyon tiszták, részletesek és hosszabb időn keresztül sem válik fárasztóvá a hallgatása. Igazából végig az volt az érzésem, mintha vérbeli stúdiómonitor hangsugárzókat hallgatnék, amelyeknek egy dolga van, hogy pontosan megmutassák azt,
ami az eléjük kötött eszközökből és magából a felvételből ered, miközben nem tesznek hozzá vagy vesznek el belőle semmit. A térleképzése kellően pontos, főleg amikor kvázi közeltéri monitorként maximum 3-4 méter távolságból a hallgatási pozícióba beforgatva használjuk. Ilyenkor tűpontos sztereó képet kapunk, nagyon jó szeparációval. Ekkor az énekes hangja is pontosan a két hangsugárzó között szólal meg a térben. Ebben a konfigurációban viszont nagyon érzékeny a hallgatási pozícióra, tehát csak akkor működik jól, ha precízen a háromszög csúcsán ülünk, és a fülünk teljesen egy vonalban van a magas hangszórókkal. Ahogy mondtam, teljesen úgy viselkedik, mintha stúdiómonitorokat hallgatnánk. A KEF Corelli használati utasítása kifejezetten kéri, hogy fordítsuk be a hallgatási pozíció felé a hangsugárzókat, mert így érhetjük el a legpontosabb térábrázolást, szóval ezeket a dobozokat is az IMF-hez hasonló távolságból és hasonló pozícióban hallgattam meg. A KEF mélyei egy picivel gyorsabbnak tűnnek, a középtartománya pedig egy picit hangsúlyosabb. Az énekes is emiatt inkább a hangsugárzók elé lépve énekel. A magas tartomány nem meglepő módon ugyanolyan szellős és részletes, mint amit az IMF esetén tapasztaltam, de hát nem is tudna másmilyen lenni, ha ugyanazt a drivert építették mindkettőbe. A KEF-nél a kissé megemelt középtartomány miatt érzésre több részletet kapunk az énekhangból és a hangszerekből. Itt talán nem feltétlenül a valóság precíz visszaadása volt az elsődleges szempont, hanem szerettek volna egy kis karaktert is bevinni a prezentációba, ami, meg kell, hogy mondjam, nagyon ízlésesen sikerült a KEF mérnökeinek. A Corelli maximális terhelhetősége 50 watt, ami miatt ésszel kell hozzá erősítőt választani, hiszen sok modern vas képes lenne föld körüli pályára állítani a membránjait. A viszonylag alacsony teljesítményből adódik, hogy nagy tereket nem képesek ezek a dobozok sem zenével betölteni, de ha monitorsugárzónak használjuk néhány méteres távolságból, akkor ennek nincs sok jelentősége. Érzésre könnyebb is meghajtani az IMF-eknél, talán valamivel nagyobb az érzékenységük. Érdekes, hogy mennyire tankönyvi módon jelentkezik a zárt és a reflexcsöves dobozok közötti karakterbeli különbség, kezdve a zárt doboz gyorsaságától, ami a mélyhangokat illeti, valamint az egységnyi liter számból kihozható basszus mennyiségéig a reflexcsöves doboz javára. Az is nyilvánvaló, hogy a KEF hamarabb kezd hallható torzítást produkálni a mély tartományban, ha nem bírunk magunkkal, amíg az IMF sokkal megengedőbb ilyen téren. Összességében nekem az IMF kellene, mert kevesebb helyet foglal, alacsonyabb hangerőn is kellő mennyiségű mély hangot produkál, amíg a KEF-et azért meg kell hajtani, hogy ki tudja futni magát. Az IMF nekem a YouTube-os munkám során is egy evidensebb választás, hiszen alkalmasabbnak tűnik arra, hogy megmutassa a különböző elektronikák közötti eltéréseket. Ellenben, ha ezek a szempontok nem számítanának, akkor inkább a KEF kellene, mert nekem a dizájnja jobban tetszik, és a középtartományt sokkal élénkebben prezentálja, ami nagyon élvezetessé teszi a hallgatását a hangszeres zenék esetén. Minden esetre elképesztő, hogy ezek a majd 50 éves hangsugárzók talán a szubjektív esztétikájukat leszámítva semmivel nem rosszabbak, mint a mai modern társaik. Csak abba gondoljatok bele, hogy ezek a cuccok a maguk korában sem voltak azért kifejezetten olcsók, és az eltelt évtizedek választottak arra a kérdésre is, hogy mennyire tartós anyagokat használtak, hiszen mindkét doboz az eredeti hangszórókkal, az eredeti hangszóró peremekkel és hangváltókkal üzemelnek, és az elmúlt közel 50 évben a teljesítményük valószínűleg fikarcnyit sem változott. Ezen a ponton hadd említsem meg, hogy hogyan került hozzám ez a két pár polcsugárzó. A dolog úgy esett, hogy szerettem volna valamit importálni Hollandiából, de az ottani webshop csak a Benelux államokba szárít. Szóval kellett valaki, aki segít nekem a cuccot Hollandiából eljuttatni Magyarországra. Így botlottam bele Húros Csabába, akiről az is kiderült, hogy egy nagyszerű Facebook csoportot alapított, amely a String Audio, a Szeretett Hifi szeretett csoportja néven fut a közösségi média magyar szegletén. Ebben a csoportban többek között nagyszerű
egyszerű beszélgetések folynak, sok incsiklandó vintage hifi komponensről. Ráadásul nekem úgy tűnik, hogy hasonlóan a Retrotech Hungary Discord szerveréhez az antiszociális elemek is szépen elkerülik ezt a csoportot, ami azért a Facebookon nagy szó. Csaba az oldal üzemeltetése mellett mindenféle használt hifi cuccokat is beszerez a tagoknak Hollandiából. Szóval, ha érdekelnek téged a vintage hifi eszközök, akkor mindenképpen érdemes Csaba Facebook csoportjához csatlakoznod. Az oldal linkjét, ahogy mindig, megtalálhatjátok a videóm leírásában. Csabának és annak a 2 csoporttagnak, akinek köszönhetően a mai teszt létrejöhetett, pedig örök hálám. A végére pedig jöjjön egy kis bónusz content. Ugye én világéletemben álló hangdobozokkal foglalkoztam, nekem ez csípődött be. Ezért amikor megérkezett hozzám az AMF, akkor jöttem rá, hogy nincs nemhogy egy normális, de semmilyen állványom a teszteléshez. Ellenben rájöttem, hogy van egy pofás kis virágtartó állványunk, amit az egyik hazai lakberendezési áruházból szereztünk be, és amely mit ad Isten pont 60 centi magas, ami mondjuk úgy, hogy a sweet spotja a hangfalállványoknak. Szóval gyorsan elrohantam ebbe az áruházba, és vettem belőle még egyet. A probléma már csak az volt, hogy ez az állvány egy zörgő kongó bádogdarab, és hát ugye én a hangdobozokat szeretném hallani, és nem az állvány hangját, tehát akusztikailag el kellett csatolnom a dobozokat tőle. Ekkor jött a nagyszerű ötlet, hogy veszek a dobozok alá rezgéscsillapító szivacsokat. A választásom ezekre az eredetileg mosógép alá való rezgéscsillapító alátétekre esett, mert ezek viszonylag sűrű, nagy teherbírású anyagból lettek legyártva. Ellenben éreztem, hogy hát az internet népe miszlikbe fog aprítani, ha világálványokra helyezett hangsugárzókkal kezdek el szomeliéskedni, szóval nagyon megörültem, amikor az a nézőm, akitől a Kev Corelliket kaptam kölcsön, felajánlott melléjük egy pár Solid Steel SS6 hangsugárzó állványt is, hogy így a vágóképeken is jól mutassanak majd a dobozok. Ha már így esett, akkor végeztem egy rögtönzött meghallgatási tesztet a 2 állvány között, azaz nekieresztettem az 550 eurós állványoknak az 50 eurós virágálványokat. És hát most mit szépítsek, az ég hegyett a világon, semmi különbséget nem hallottam a 2 között. Nyilván nem milliós audiofil hangfalakról van szó, hanem sokat látott vintage darabokról. Azért azt persze el kell ismernem, hogy egy hangszóró állványnál nem csak az a feladat, hogy szóljon rajta a doboz, hanem az is, hogy azt stabilan tartsa. A virágálványok annyira könnyű fémből vannak készítve, hogy velük eléggé fejnehéz az összeállítás, tehát egy gyerek vagy egy háziállat képes azt viszonylag könnyen felborítani, tehát a drága hangfal alá azért vegyetek inkább egy nehéz és stabil állványt, viszont egy olcsó hangsugárzóhoz ezt nem kell annyira túl gondolni. Hát ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatorna Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, valamint iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is támogathatjátok ezt a csatornát a szuper köszönet funkció segítségével. Ne felejtsétek el, hogy teljesen független tartalomgyártó vagyok, tehát a csatornámat kizárólag abból a bevételből tudom és szeretném finanszírozni, amelyet a ti felajánlásaitokból szerzek. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.